és ezt nézzétek, itt vagyunk közben Szentesen, és ez itt a Döksold a putyinokból. Rögtön itt van az egyes. Hát igen, a többség az alkatrész hiány miatt várja ezt, hogy feltámadhasson, de hát azért az, ennyire nincsen jármű, akkor elég nagy luxus ennyit itt állva tartani. Csak hát sajnos azt hiszem, hogy mivel ezek orosz gyártmányok, valószínűleg az embargók meg egyébek miatt nehéz hozzájuk beszerezni az alkatrészt. Azt mondja, hogy hát azért van itt legalább, hát ugye jól számoltam, 7. 7 putyim van, ami most Döksodon van. Kerítésnek meg nagyon drágák, tehát amikor ennyire is elbűhiány, de szinte nincs annak, hogy ne kelljen vonatot lemondani, akkor azért ez luxus, hogy ennyit így állva hagynak. És itt a 23-as. Hát elég szép gyűjtemény, és majd 11 órakor fog menni Odasháza fel egy vonat, az egy új vonatpár, egy menetrendváltástól jár már hétvégén is. Így már 2 helyett 3 pár vonat van a Szentes-Odasháza vonalon. Itt ennyit hozott az új menetrend. Kis fűszőház emlékköve. Még mindig Szentes. És itt van a kis sorompó. És a kis sorompó másik oldala itt az Őrhely mellett. És ott van egy teherkocsi. És innen talán jobban látszik a Döksor. Azt nézzétek, sajnos zárva van. Pedig most még lenne is idő megnézni. Van bent egy sorompó, amit látok. Aha. Meg egy ábrémot. Az pedig ott egy szelvénykő. Ez se semmi. Boros üveggel feldíszített tuskó. És ott van Fábián sebességének az egykori táblája is. Nézzétek, ez már a motorgadás. Van egy víztadó és egy alig láthatóan, de egy MD-ja. Na, és ezt nézzétek. Egy kiállított frigyláda. Itt is régen jártam már. A Szentesi csarnok. Állomáson. Itt van egy eredményjelző. És elfelé van a WC, és itt van a régi nem dohányzó váróterem. Na, és így néz ki a csarnok. És az utcafronti része a felvételi épületnek.